Meghaltam. Végem. Halálos sebet kaptam. Mutasd, hol sebesültél meg? Itt, a szívemen. Hűha! Nem akarsz bosszút állni ezért a sérelemért? De még mennyire, hogy akarok? Oda néz! Oda néz! Én ezt nem csinálom tovább. Öngyilkos leszel? Legyél csak. Nagyon méltó cselekedett tőled. Mi az? Mi történik? Hol vagyok? Hol lennél? Gyönyörű. Figyelem, figyelem! Egy felhívást olvasunk fel. Megszűnt a vízellátás. Az összes Dunamenti város és falu nagy veszélyben van. Az emberek szomjasak, a gyerekek éhesek. Mindenütt megállt az élet. Ezért azzal a kéréssel fordulunk azokhoz, akik ellopták a Dunát, vagy valamit tudnak hollétéről, hogy amennyiben van bennük egy csöpnyi kis emberség is, ha van bennük egy szikrányi szeretet, akkor adják vissza az embereknek az életet jelentő vizet. Milyen megható kiáltvány! Micsoda elvetemült gazemberek lehetnek ezek a tettesek? De most, miután meghallották ezt a kiáltványt, biztosan jelentkeznek. Na, fix! Te jelentkeznél, ha te lennél a tettes Mária Terézia? Még hogy én a tettes. Hogyan mersz ilyet feltételezni róla? Dehogy tételezem fel, hiszen ismerlek én, világ életedben becsületes voltál, csak a példa kedvéért. A példa kedvéért? Azért persze, hogy jelentkeznék. Mert én is azonnal jelentkeznék, nem bíne rá a szívem olyan aljasságra, hogy miattam ne legyen tanítás. De... Csak sajnos nem én vagyok a tettes. Sajnos én sem. Atya Mária Szent József, fagylalt! Fagylalt!
Még ha akartuk volna, sem tehettük volna meg, hiszen mi nem vagyunk Budapesten. Mi ki vagyunk innen tiltva. Ha nem lennénk kitiltva, akkor most Pesten lennénk, és esetleg éppen a Dunát lopnánk, de így... Szervusz, fagyla! Nem, mondd csak magadról. Te nem érzel semmit? Mondd csak, te nem érzel semmit. Nem. Mit kellene éreznem? Büdöset. Büdöset? Nem érzek semmi büdöset. Milyen büdöset kellene éreznem? Nagyon büdöset. Nézet. Mondtál valamit? Én semmit. Nézet. Valaki vízért nyöszörög. Kérjen nekem is. Merről jött a hang? Amerről a szag. Jézusom! Jaj, meg nem kell félni. Gyere vissza. Már a végét járja. Mindjárt kimúlik. Segítsetek, jó emberek, adjatok egy kortyvizet. Nem ismerd meg. Nem ismersz meg, Baltazár? Nem tudjuk. Minden összetökélt könyv rajtam. Hát persze, mit kérsz? Vizet? Hát miért nem mondtad? Sima vizet vagy szóda vizet kész? Csak hozzátok már. Akkor hozzatok sima vizet. Ez milyen ideges? Fő úr, egy pohár sima vizet a vendégnek, buborék nélkül. És mit csináljak, ha véletlenül belekerül egy buborék? Akkor ide nem merje hozni addig, amíg szét nem pukkad. Igen, megőrültem, hallucinálok. Nincs is itt senki. Baltazár, Mi vagyunk itt Baltazár, Bagarol és Mária Terézia. Bagarol? Mária. Ti voltatok itt az előbb. mi a baj, Baltazár? Kicsit sápat volt. Sajnos nem tudunk hozni neked, ugyanis az egész városban nincs egyetlen zsepp víz sem. Akkor én most szomjan halok? Nagyon úgy néz ki. De ne légy elkeseredve, örökre megőrzünk emlékeinkben. Tudom. Mindig tudtam, hogy jó szívvel vagytok irántam. De még milyennel? Én is nagyon megszerettelek benneteket. Ha csak néhány napig nem láttalak benneteket, már szomorú voltam.
Az élet kegyetlen. Így soha nem kerülhettünk igazán közel egymáshoz. De most bepótolom. Halálom óráján végrendelkezem. Minden ingó és ingatlan földi javamat rátok hagyom. Komolyan beszélsz? Hihetetlen. Mindkettőtökre hagyom a mosókonyhát a benne lévő mosóteknővel. Na hát, ahova soha nem léphettünk be. Mária Terézia, rád hagyom a macska kaparásomat, mert tudom, hogy te érdeklődsz a tudományok iránt, és ezután te oktathatod helyettem az egér iskolában a kesztyűbe dudálást. Magadról te rád hagyom azt a fél pohár tejfölt, amit még karácsonykor loptam. Ott találod a mosóteknő alatt. Hallod ezt, Mária Terézia? Egy fél pohár tejfölt örököltem. Vakarul, hiszen ez csak ugyan szeret bennünket, mi pedig kivonult. Baltazár, hogyan lehetséges, hogy te ránk gondoltál, hiszen mi halálos ellenségek voltunk? Tudjátok, én megtanultam, hogy az ellenségünket legalább úgy meg kell becsülnünk, mint a barátainkat, ha nem jobban. Mitől lettetek ti gyorsak, ha nem épp attól, hogy én kergettelek benneteket? Mitől lettem én ravasz, ha nem épp attól, hogy túljárok az eszeteken? Mondhatom, többet köszönhetek nektek, mint akár az anyámnak. Még nem. Furcsa. Itt fekszik a halálos ellenségem, és örülnöm kellene, hogy meghal, de valahogy nem örülök. Valahogy én se. A legszívesebben segítenék rajta. A legszívesebben én is. Akkor futás a rendőrségre. Futás! Jó napot! Mi tudjuk, hol van a Duna. Micsoda, hol van? A Ferihegyi repülőtéren, a Szaharába induló ibuszcsoport hasában. Honnan tudják? Hogy honnan? Mi adtuk el nekik? Hülye. Gazemberek, letartóztatom magukat! Minek ez a bürokrácia? Előbb irány a repülőtér! Igaz, riadó! Úgy látszik, megint foglyokat kapunk. Elítélteket hoztunk. Nyitom már! Itt vannak! Tép visszaeső bűnözők! Nem. Én már sejtem, ki lehet. Géza! Jó napot, főfelügyelő úr. Segítség! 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 Úgy látszik, nem örül nekünk. Csak tudnám, hogy miért.